Sziasztok! Feri vagyok, szeretettel köszöntök mindenkit! Nos, hoztam nektek egy unboxingot, már csak azért is, mert régen volt, illetve a kollekcióm egy része költözik most egy nagy garázsba, mert nagyon sok kazettám van már itt a lakásban, és nem férek, mindenféleképpen muszáj elpatarolnom őket. Úgyhogy most 5 darab nagy dobozt hoztam el nektek egy unboxingra, láthatjátok szépen itt tornyosulnak mellettem. Különböző emberkéktől kaptam, hogy oda fogok jutni, meg fogom említeni, hogy kik ők. Egy-kettő kazettába bele fogunk nézni, tehát kimondtam a dobozokat, megnézzük, mik vannak benne, szokásos metódus, ezt egy-kettőbe belenézünk, viszont nem fogok ódákat zengeni egy kazettáról, esetleg olyan, akkor persze, viszont nem akarom hosszúra nyújtani ezt az unboxingot, mert az idő a sürget, nem is akarom tovább tépni a számat. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki elküldte a kazettát így előre is, nektek köszönöm, hogy megnézitek, próbálok informatív lenni és minél több infót átadni nektek. Nézzétek el tényleg, ha nagyon gyors leszek, úgyhogy megpróbálom az értelmes tempóba készíteni az unboxingot. Nem húzom tovább a szót, kezdjünk bele, nézzük, mik vannak a dobozokban. A nagyobb pakkunkat Ang Norbert küldte Budapestről nekem, amíg tele lesz kincsekkel, és megnézzük, miket tartalmaz. Nem tudom pontosan, mik vannak benne, miket küldött nekem Norbert, úgyhogy mindjárt ki fog derülni. Megpróbálom egy kézzel fölbontani, és bele fogunk tekinteni pontosan, miket rejt ez a doboz. Na nézzük, hogy sikerül-e. Úgy. Na nézzük, miket rejt a csomag. Na nézzük. Szépen be van csomagolva. Ó, Hungarocell, nagyon szuper. Imádom ezeket a tömítőanyagokat. Na, hát akkor ezeket is le fogom szórni, és hát megnézzük pontosan, miket tartalmaz. Na, rögtön a legelső kazettánk egy vígjáték lesz, úgy látom, illetve kandikamerás film lesz. A Humor kandidátusai nevű filmecske, ami nem tudom milyen kiadó. Magnum Video, mint láthatjátok, jaj, de szuper. Ugye Magnum Video adta ki a Daniel Steele filmeket, illetve a Best of Popeye című kiadványt, amit láthatok a régebbi unboxingban. Ez most egy vígjáték, illetve egy kandikamerás összeállítás. Nagyon szép állapotban van, le a kalappal, bele fogunk tekinteni, ha csak az, hogy elsőnek így legyen valami kis érdekesség. 1999-2000 környéken adhatták ki ezt a kollekciót. Hát nem egy Yehuda Barkan film, minden esetre eléggé obszín, ahogy így láthattátok. Kb. 60 percnél lehet a kazettán, a szalag alapján ítélve. Ez volt az első kazink. Nézzük tovább, mik vannak még itt. De nem ezeket a hungarocelleket. Roswell támadás egy idegen bolygóról című filmecske, dokumentumfilmecske lehet, úgy látom, a UIP adta ki 99 környékén. 98-as maga a film, Stephen Flynn szerepel és Brad Turner rendezte. Roswellről szóló kis filmecske, megmondom őszintén, ezt nem ismerem, úgyhogy mindenféleképpen újdonság lesz nekem is. A kazetta az gyönyörű szép állapotban van, ahhoz egy sima kis egyszerű filmecske, ez van szerencség, meg van föltenni az UFO korszakra, és megnézzetek majd valamikor. Gyerünk tovább. Kimbát a Vertex adta ki ennek 94-95 környékén, ugye a zseniális Fehér Tigrisnek a kalandjairól szól, vagy Fehér Oroszlán kalandjairól szól ez a kis mesesorozat. Ebből volt azt hiszem 3 vagy 4 darab, nekem egyben meg volt, láthattátok egy régebbi unboxingban. 50 perces kis mesécske, a 2 rész van egy kazettán, nagyon szép állapotban van, le a kalappal. 3 vagy 4 kazetta jelent meg, ez szerintem a második vagy harmadik lehet. A Szomjas erdő címre hallgat ez, 2 epizód szerepel rajta, nagyon szép állapotban van, nem tekintünk bele, próbálom föltenni majd a VHS rajzfilmekre, és megnézzétek majd ott, tényleg le a kalappal, nagyon szép állapotú. Jó, gyerünk tovább. Pakkunkban a Holló című akciófilm, Burt Reynolds és Krista Ellen főszereplésével készült akciófilmecske, amit szintén a Vertex adott ki, ez már egy újabb logós, tehát az 96-97 környékén lehet, sőt 96-os így van maga a film, 97-ben adta ki a Vertex, sima egyszerű kis akciófilm, és ugye a Vertexnek a privilégiuma volt ez, hogy a matricákon is ajánlották a többi filmjeit, tehát maga 2-3 film szerepelt rajta, ezen a halálszakasz látható, mint láthatjátok ti is. Nagyon szép állapotban a kazetta, le a kalappal, nem vesztegetünk rá több szót, menjünk tovább. Van még itt, úgy látom, aranyosság. A Föld legnagyobb koralszigete című filmecske, amit a Mokép adott ki annak 93-94 környékén, sőt ez ilyen dupla kazetta, ilyet már láthattatok régebben, az Időtlen szépség földje is szerepel rajta, az ausztráliai képeskönyv sorozatnak egy újabb fejezetét láthatjátok. Gyönyörű szép állapotban, ez is le a kalappal. Jó, dupla dokumentumfilm van a kazettán, tehát ilyen 70-80 perces lehet az egész, majd dokukorszakra föl fogunk tenni, ott láthatjátok. No,
Következő filmünk egy igazi kuriózum, ugyanis Steve Irwin szerepel benne, a népszerű krokodilvadász, aki tragikus halált halt egy pár éve, évtizede. Ővele készítettek egy ilyen akcióvígjátékot annak én 2000-ben, és 2002-ben nálunk adta ki az Intercom. Egy sima egyszerű kis kalandfilm, nem kell tőle túl sokat várni, meg lehet tekinteni, akit érdekel, YouTube-on fönt van, illetve neten is láttam már egy pár helyen, mindenféleképpen csekkoljátok, akit érdekel az ilyesmi. Tényleg nagyon szuper, egyébként jó kis akciófilm lett belőle. Következő filmünk a Kolónia, ami egy sci-fi film, mikor az Isabella Hoffman és James Avery főszereplésével készült The Colony című filmecske. A Mokép adta ki nálunk 96-97 környékén. Nem tudok sok mindent elmondani róla, talán az UFO korszakon már fönn volt, mindesetre nagyon kis lebilincselő alkotáshoz van szerencsénk. Nem egy nagy vasszizdasz, viszont mindenféleképpen nézhető, és van mellé egy ilyen kis számla, vagyis egy ilyen kis sorszám. Kolónia 65-33-as sorszámban volt annak idején ez jelzetelve. Nem tudok sok mindent elmondani róla, tényleg egy idegen inváziós filmecske. És ami érdekes, itt van egy másik kolónia is, erre gyorsan szemet vetettem az előbb. John Ritter főszereplésével készült, hát ez gondolom sci-fi akciófilm lehet, amit a UIP adott ki annak 99-2000 környékén. Nem tudom pontosan miről szól, ezt még nem láttam, ez nekem ismeretlen teljesen. Nagyon szép állapotban van le a kalappal, meg akarom föltenni őket UFO korszakra, és megnézzük majd együtt. Viszont addig is gyönyörködjünk benne, mert hogy ez a két külön filmecske, két külön szereplővel és két külön készítésben. Na! Következő filmünk egy igazi klasszikus, a Freddy vs. Jason, ami most ünnepelte nemrég a 20. évfordulóját. 2003-ban készítette Ronnie Yu rendező ezt a kis horrorfilmet, amiben a két horrorikont egymásnak kereszti. Nagyon nagy siker volt annak idején, sőt mai napig etalonnak számít. Folytatása sajnos nem készült. 2004-ben adta ki nálunk a Warner, és gyönyörű szép állapotban a kazetta. Nem tekintünk bele már csak azért is, hogy letiltsák, viszont mindenféleképpen nézzétek, ha nem láttátok. Horrorfanoknak kötelező, zseniális, tényleg jó kis film lett. Gyerünk tovább, Dumb és Dumber Dilly Bogyók 2, immár Jeff Daniels és Jim Carrey nélkül. Egy ilyen kis hülye folytatás készült az első rész nagy sikerét követve, amit nálunk a Warner adott ki szintén 2004-ben, akkor, mikor a Freddy vs. Jason-t. Egyszerű kis blőd vígjáték, semmi humor nincsen benne, viszont annál borzalmasabb, nem hiába szerepel a világ legrosszabb filmjei között, tényleg egy ilyen kis baromság. Nem ajánlom senkinek sem, mert tényleg egy filmnek is gyenge, vígjátéknak meg pláne. Na nézzük tovább. Rodeo Mindhalálig 2, Baki Bika hátán című alkotáshoz van szerencsénk. Hoppá, itt van az első része. Nézzük csak. Tehát egy ekós videós kiadáshoz van szerencsénk. Egy ilyen picikek siadó volt annak idején, de jó filmeket adtak ki, mint például az XTR4, amit szoktam mindig emlegetni. Ez 95-96 környékén jelentett meg, egy ilyen kis Baki válogatás a Rodeo bajnokságokból. Gyönyörű szép állapotban a kazettából, és fogunk tekinteni, már csak azért legyen valami kis tartalom. Bármikor, bármilyen pacit betör. Tapsot kérek Smurfnek! Hölgyeim és uraim, Smurföt látták! Ismét bebizonyította, hogy ő a legjobb! Tudod, én... Parancsolj! Milyen a gyerek? Jól éreztem! Szuper kis hallgatás, megmondom őszintén, fel fogom tenni mindenféleképpen a Stranger Bug, pedig a dokukorszakra. Két kazettát is kiadott az Echo videó belőle, lehet, hogy létezik harmadik, nem tudom, de ez a kettő mindenféleképpen. Nagyon szépen köszönöm Norbertnek, ezt is eljutotta hozzám. Menjünk tovább. Irish Legends for Children című kiadás, sőt, nagyszerű írlegendák gyerekek számára. Egy angol kiadású kazettához van szerencsénk, ami 200 forint élet véve annak idején, és hát gyakorlatilag írlegendákat földolgozó rajzfilmgyűjtemény lehet benne. Nem fogunk beletekinteni, ez csak egy kis kuriózum, egy kis érdekesség. Nézzük tovább. A Életmentő Akció és Tavaszi Láz című Mosómacik epizód a Tover videó kiadásában. Mosómacik érdekessége volt, hogy eleinte csak a Grimm-meséken szerepelt egy-egy rész, később adtak ki a Tovernél különböző részeket egybefűzve, mint például ezt is. Ebből létezik 3 vagy 4 fajta verzió, ami nekem még megvan. Nagyon szép állapotú, hát lenne, ugye sajnos egy kicsit megvan amortizálva, ez a régi típusú narancssárga verziójú Toveres matrica, kézzel van ráírva, és lett kicsit penészes, tehát nem igen volt lejátszva az elmúlt 15-20 évben. És nagyon szépen köszönöm Norbertnek, hogy eljutatta hozzám, a duplikáció, tehát fogjátok majd látni valamikor a VHS rajzfilmeken egy pár hét, pár hónap múlva. Gyerünk tovább, mik vannak még itt. Az Árnyék Vadász című filmecske Frank Zagarino főszereplésével készült, egy nagyon ikonikus fickó
UFO-kat, tehát gyakorlatilag az arcszerkezete úgy adja magát. A 90-es években nagyon sok filmben szerepelt hol mellékkarakterként, hol főkarakterként. Sőt, az Árnyékvadász 4, a Shadow Chaser sorozatnak a 4. részéhez van szerencsénk, a Best adta ki 96-ban, egy sima egyszerű kis akciófilmnek a folytatása, tök szép állapotban van le a kalappal, egy kicsit poros még, de amúgy tök szép állapotú, hogy ez a régi Bestes kiadás még a visszatükröződő matricás korszakból. Intünk bele, viszont megyünk a következőre helyette. A Pézsmatulkok hazája következik, ami a Vadonban sorozat, amit úgy tudom egy kanadai, a Carbon Films adott ki annak egy sorozatba. Ebből volt fajdos, volt hódos, most van Pézsmatulkos, ez a Vadon sorozatban a második része. 97-es, 98-as kiadású lehet, ugye maga a film az 80-as évek végén készült, 60 perces kis film, a DAB film adta ki nálunk, ami egy nagyon kis kiadó volt, ami gyakorlatilag 90%-ban csak természetfilmeket forgalmazott. Ez is egy darabja a többinek, úgyhogy egyszer meg fogunk tekinteni, föl fogom tenni a dokukorszakra. Következő filmünk a Csodák és más furcsaságokból a 2-3. Itt van a 4-5, gyorsan nézem, van-e itt a többi, nincsen több része, legalábbis most nincs nálunk több része. Ez egy úgy látom, hogy 5 részből álló 3 kazettán megjelent kis filmecske sorozat, amit a Power Gold adott ki. A Power Gold egy nagyon pici stúdió volt, kisebb volt, mint az Echo Video, és 90-es évek közepén léptek be, és nem sokáig tartotta a pályafutások, egy olyan 2-3 év körülbelül, és nagyon sok filmet adtak ki egyébként, akciófilmeket főként, de hát láthatjátok, van egy kis dokumentumfilm is. Csodák és más furcsaságok, tehát egy sima egyszerű kis dokumentumfilm sorozat lehet, amiben különböző csodákat próbálnak megfejteni. Azt nézném pontosan ki a host, ki a narrátor, de hát nincsen benne, és hát ezeket tartalmazza a 2 kazetta. Fel fogom tenni mindenféleképpen a dokukorszakra, és meg fogjuk nézni, mert beszerzem már az első részét is. Egy nagyon szép, egy tényleg szép kiadás, le a kalappal, azon csodálkozok, hogy gyakorlatilag nem volt lejátszva se, viszont megette a penész az egészet, viszont nagyon jó minőségű még mind a 2. Nagyon szépen köszönöm ezt is. Menjünk tovább. Python 2 a következő kazettánk, ami ugye a nagy sikerű, idézőjelben nagy sikerű trash filmnek a folytatása. Treat Williams főszereplésével készült, aki egy B-kategóriás akciósztár volt a 90-es években, nemrég hunyt el, ha jól emlékszek, és ő szerepel ebbe a kis folytatásban, amit nálunk a Mirax adott ki 99-2000 környékén. De magát a filmet nem láttam, csak az elsőt, az kultikus ugyanálunk. Miraxos kiadás lenne, nem tudom mennyire látszik, le van kopva agyonra a felirat, viszont mindenféleképpen az eredeti kazetta. Egy rongyában nézve gondolom TK-s példány volt. Magáról a film nem tudok semmit elmondani, nem látom, megmondom őszintén, úgyhogy nem is fogok vesztegetni rá több szót. Még a következőre, ami egy Meatloaf kiadás volt. A Meatloaf út a pokolba és vissza, az a Go to Hell and Back című albumának a feldolgozása. Ugye a nagy sikerű Battle of Hell című albumok alapján készült egy ilyen életút sorozat, és azokat vágták össze egy filmbe egy ilyen koncertfelvételekkel kibővítve. Zseniális előadó volt Meatloaf, én nagyon szerettem, ugye ő általában rockballadákat, operaballadákat készített, nekem az egyik kedvencem, be fogunk tekinteni már csak a minősége miatt is. 2000-ben készült a film, nálunk 2001-ben adta ki a UIP. Ugye Meatloafnak mindenkinek csak az Anything for Love című számugrik be, viszont nagyon sok különböző albumáról volt nagyon sok szám, ami nagyon híresítette. Amerikában imádták, sőt nálunk is volt egy kisebb fajta kultusza. Én imádom, megmondom, a mai napig Meatloafot, gyakran hallgatom a zenét, főleg nekem a második albuma tetszik, a Battle of Hell 2, azon vannak rajta a legnagyobb slágerei szerintem. Most nézzünk bele a filmbe pontosan, hogy milyen minőségű lett, milyen minőségű a kiadvány. Hagyjátok, majd megnyugszik. Nem látszódott semmi, úgyhogy nem sokat láttunk belőle, viszont mindenféleképpen jó kis filmet, majd nézzétek meg. Akit érdekel, főleg a Meatloaf rajongóknak kötelező kis alkotás. Na gyerünk tovább, mi van még itt? A Fiúk nem sírnak című filmecske Hilary Swanknek a zseniális Oscar-díjas alkotása. Egy nagyon megrázó drámához van szerencsénk, ami elnyerte az Oscar-díjat 2000-ben. Egy nagyon szuper kis, hát romantikus filmnek írják, de inkább dráma lenne az egész. Ugye egy ilyen kis fiú közösségbe beilleszkedő lányról szól, és hát az ő kálváriát követhetjük végig. Nálunk a 2001-ben adta ki az Intelcom. Nagyon szuper kis filmecske, tudom ajánlani mindenkinek, nézzétek meg. Következik a Háromszög című filmecske, The Triangle, Luke Perry és Dan Cortese főszereplésével, sima thrillerhez, akciófilmhez van szerencsénk, amit nálunk az Intelcom adott ki 2001-ben. Van őszintén nekem én ezt nem ismerem, egy másik háromszöget ismertem, az egy kicsit másfajta sci-fi vonalon mozog. Ezt nálunk az Intelcom forgalmazta, amit mondtam. Mehetünk tovább. Van még itt az Üzenet az űrből című sci-fi filmecske, amit már láthatotok egy párszor, főként az UFO korszaknak a követői. Ez egy sima kis film, a It Came from Outer Space-nek
a második része, amit nálunk Üzenet az űrből adtak ki. Ez nálunk nem jönnek az első része, csak a második, amit a UIP forgalmazott 2001-ben, és hát egy zseniális kis sci-fihez van szerencsénk. Jó, nem zseniális, de viszont nézhető sci-fihez van szerencsénk. Akit érdekel, csekkolja, aztán fönt van az UFO korszakon, és hát meg tudja tekinteni. Nálunk az UIP adta ki 2002 környékén. Jó, van még egy Tisza-filmes kiadvány, valószínűleg promókazetta lesz, valamelyik kiadónak a demókazettája, és így van, SPI által kiadott előzeteseket tartalmazhat, tehát 2001 környékéről, kb. Egy ilyen 20-25 perces lehet, tehát a filmelőzeteseket majd fel fogom tenni külön egy VS előzetesek pakba, külön kiadásba. Köszönöm szépen Norbinak a pakkocskát, és hát mehetünk a következő dobozra. Következő csomagunk szintén nagyobb darab, Csikós Zoltánnak köszönhetően érkezett el hozzám. Ez körülbelül egy olyan 2 napja van itt, 6. hó 3-án kaptam, tehát már 3 hónapja lesz lassan. Fogalmam sincs, mi van benne, mondom őszintén, úgyhogy nekem is meglepetés lesz. Na nézzük, hogy fölbírom bontani egy kézzel, illetve hol bírom fölbontani. Az oldalnál nyílik, úgyhogy érdekesen van becsomagolva mindenféleképpen. Na nézzük pontosan, miket tartom az a kis dobozka. Így fogom kibontani nektek. Hoppá, le fogom fektetni, mert ki fog dőlni a kazetta. Na, így. Mikor lesz itt minden, mesétől kezdve a dokufilmig minden. Na nézzük az elsőket, ami a Tarzan 2 rajzfilm, sőt itt van a Tarzan 1, ugye Disney klasszikusok kiadásában szerepelt Walt Disney rajzfilmek, Intercom adta ki náluk, illetve a Kincses bolygó is. Ezek nekem nem voltak még meg szégyen szemre, most sikerült őket beszereznem. Nagyon szépen köszönöm Zolinak. Nem tekintünk bele, hogy ezek tényleg tucat példányok voltak, viszont nekem valahogy nem kerültek még a gyűjteményembe. Következő filmük az a Reader's Digest hallgatásnak a 97-ben, ha jól emlékszem, akkor megjelent sorozatának az első részét tartom itt, a Nagy vándorlásokat. Ebből volt még 2, itt is van, nézzétek csak. A Nagy fordulópontok volt a harmadik része, és itt van a Nagy vadászatok, ez nem volt még meg nekem, ez a második része, ez hiányzott eddig. Egy sima egyszerű kis Reader's Digest-es dokumentumfilm, majd fogjátok látni a dokukorszakon idővel. Ez a komplett kollekció, az most így néz ki. Sőt, igen, úgyhogy végre megvan ez is, köszönöm szépen. Gyerünk át a magyar filmekre, van itt bőven, a Feketeváros, illetve a Legényanyát látom itt hirtelen. Mind a kettő zseniális magyar filmvígjáték, a Feketeváros a filmadaptáció. Hát nem is vígjáték, ez inkább ilyen dráma, szuper kis filmeske, Zsózséva rendezésében, a Mukép adta ki, a Legényanyát pedig ugye Eperjes készítette. A Garas Dezső készítette, és Eperjes és Garas Dezső a főszereplő benne. Nagyon szuper kis idézhető filmvígjáték, gyakorlatilag szálló ígéret majdnem minden mondata. Ezt kaptam most meg, ez is szintén Muképes kiadás. No, mi van még itt? Dumbo és Dumber 2-t láttuk az előző pakban, most itt van az első része, a klasszikus Jim Carrey, Jeff Daniels főszereplésével készült, Ferrelli fivérek által készített Dumbo és Dumber. 96-os maga a film, 95-ös a film, és 96-ban adta ki nálunk a Flamex Interstar. Láthatjátok, a nagyon szép állapotban van, a filmet ugye látta mindenki, tényleg egy zseniális, tehát a Legényanyával párhuzamba lehet vonni, mert minden szavát lehet idézni, kortalan klasszikus. Na van még itt, úgy látom, mese, méghozzá a Franklin című rajzfilmnek egy kiadás, amit a Minimax adott ki nálunk, egész estés mesefilm, tehát az mozifilm lesz, és a Franklinből készült ugye többfajta kiadás. Hát a doboz az a Disney-s, tehát nem volt az eredeti tokja, ezek régen papírtokba, illetve vékonytokba mentek, ez nem volt ilyen nagy tokos. Franklinből valószínű, hogy akkor egy ilyen egész estés rajzfilm készült, a zseniális teknősnek a kalandjait követhetjük nyomon, illetve ha még mese, akkor itt van a Mackó testvér, ami szintén egy nagyon szuper Disney klasszikus. Bocsánat, Mackó testvér 2. Hoppá! Ez Magyarországon utolsó kiadott VHS-ek egyike. 2006. szeptemberében jelent meg, ha jól emlékszem, a Vadkalanddal együtt, illetve a Kishablánynak az extra verziójával. Így van, a Vadkaland van belül. Jaj, de szuper, és akkor itt kell lenni a több ajánlónak, és így van Csodacsibe, Humpipőke, Zelefánt, Bambi 2, amit nagyon sokáig hittünk az utolsó VHS-nek, viszont a Vadkaland volt eddig az utolsó, amit ismertünk. Hát nem, itt van a Mackó testvér 2 is, ami szintén 2006. szeptemberében jelent meg. Utána csak Kishablánynak jelent meg egy extra változata. Erről volt egy külön videó, nézzétek meg, az utolsó, valószínű utolsó VHS Magyarországon. Ez az egyik. Úgyhogy nagyon szuper, hogy megtaláltam. Tényleg egy igazi kuriózum. Nagyon hálás vagyok érte, köszönöm szépen Zoltánnak, tényleg le a kalappal. Menjünk is tovább gyorsan, mert még elsírom magam. Következik a Rolipoli Oli című, szintén Minimaxos kiadvány, ami egy ilyen számítógépes rajzfilm sorozat volt. Ezt adták ki nálunk, Minimaxon mai napig nyomják, ha jól emlékszem. Megjelent VHS kazettán is, 3 vagy 4 kazettán, nem tudom hány példányban, de biztos valami sokban. Úgyhogy ez volt a rendes tokja egyébként a Minimaxos kiadásoknak, az a vékony tok. Ebből volt ugye Franklin, volt nem is tudom még Kubix, meg ilyenek, most meg a Rolipoli Oli is. Menjünk tovább mesefronton, itt van a Mulan, amit kell bemutatni, ez egyik utolsó,
egyik leghíresebb Walt Disney klasszikus, őt is megjelentették. Na itt a Mackó testvér 1, ezzel kevertem az előzőt, egy szintén nagyon szuper kis Walt Disney klasszikus. Akkor itt a Lilo és Stitchből a Csodakutya, már megbírom fogni és nem megy el. Ez is nagyon szuper kis Walt Disney rajzfilm. Nézzük tovább, van még itt van a Franklinnek a második része. Itt ez volt a rendes tokja, ez ilyen rendes kemény műanyag tok, viszont nem a nagy alakú, hanem kis alakú. Ennek ugye a második részén már három darab rajzfilm szerepel. Megyünk tovább, nézzük tovább a meséket, itt van a Tarzannak az első része, szintén Disney klasszikus. Itt van még ráadásul a Bambinak az extra változat, ami egy régebbi kiadás, egy 2004-2003 környékű lehet, így van ez akkori kb. És Intelcom adta ki szintén a Disney sorozaton belül. Itt van a legelő hőseim, ami nekem hiányzott, és hát ez is egy utolsónak számít, mert hogy egyesen 2003-2004 környékén jelentett meg. Hát ez egy Disney kazettás kiadás. A Bambit reklámozzák benne, illetve van még egy-két leírás itt a megjelent kiadványokból. Ez nálunk egész későn jelent meg, mint mondtam, 2004-2003 környékén. És úgy látom, van még itt mese, bizony, Oroszlán király extra változat. Ugye a nagy sikerű, a világon a legtöbbet eladott VHS az Oroszlán király volt, nálunk is Magyarországon is. Az extra változata, ez megjelent DVD-n is, extra dallal, és hát aki nézte esetleg a csoportomban, mutattam egyszer egy ilyen Disney kiadást belőle, egy ilyen demo CD kiadás, amit a Disney adott ki, hogy rajta volt a videóklip, játék, stb. Hát a filmből részletek, azt promózták rendesen annak idején, és nagy sikert ért el természetesen úgy, mint a sima kiadás. Mesékből pedig itt van a Teletubbies kedvenceink, hát Váknak kedvence volt, szerintem egy nagyon bágyú sorozat, gyakorlatilag olyan, mint most a, nem is tudom melyik ilyen tök egyszerű, mint a Bori, tehát falra tudok mászni tőle. Mindenesetre ez megjelent VHS-en 2-3 részben, ez azt hiszem az első vagy a második. Jó, van még itt mese, még mindig nem hagytuk abba. A Kisvakon nadrág, a Kisvakon sorozatból a második kazettát tartom a kezemben. Láthatjátok itt nálam. Mirax adta ki 2001-2002 környékén. Hát nagyon sok részt tartalmaz, gyakorlatilag ebből 3 vagy 4 kazetta került kiadásra. Ez az egyik. Van még itt egy dokumfilmünk, az igazi vadonőrállatoknak a nagytokos kiadás, illetve a rendes keménytokos kiadás. Ugye a régebbi unboxingban láthattátok, hogy én megszereztem legutóbb a papírtokos kiadást kompletten, úgyhogy ezt kiadták kistokos változatban, szintén 94-ben, lakossági felvásárlásra. Láthatjátok, ott van rajta a mágnes csík is, úgyhogy ez mindenféleképpen egy lakossági változat, és ez az egyik darabja. És van még itt 2 kazettánk, az egyik a Titokzatos folyó, ami a zseniális Clint Eastwood által készített Oscar-díjas thriller, krimi thriller, Sean Penn, Kevin Bacon, Lawrence Fishburne, Tim Robbins főszereplésével készült zseniális filmecske. Aki nem látta, mindenféleképpen nézze meg, tényleg egy nyomasztó thriller krimihez van szerencsénk. Ez utolsónak itt van Sean Penn főszereplésével szintén a Nevem Sam, Michelle Pfeiffer a társpartnere benne. Egy Warner-es kiadású, 2001-es filmecske, akkor is adták ki nálunk. Ez sima kis romantikus komédiához van szerencsénk, és ezt tartalmazta a pak. Ez a doboz is, nagyon szépen köszönöm Zoltának a kazettákat, különösen a Mackó testvér 2 vagyok nagyon hálás, egyik utolsó VHS, amit kiadtak, viszont többi is egész jó kis kincsecske, nagyon szépen köszönöm, még a következő dobozra. Németh Zsolti óriás pakja érkezett hozzám egy pár hónapja. Ő mindig nagyon szuper kis kazeket szokott nekem küldeni, úgyhogy szerintem most sem lesz másképp. Nagyon szuper kis kiadványok lehetnek benne. Na nézzük fölben bontani. Nagyon szuper. És szépen van csomagolva, megmondom őszintén. Hopp, ez kicsit nagyobb pattant, ebből szerintem lesz majd valami kis borító. Megnézzük majd a végén. Mindig szokott nekem extrákat küldeni, úgyhogy lesz majd olyan kazett, ami nem is tudom, hogy került bele. Valószínűleg az majd ajándéknak fog majd funkcionálni. Na, nézzük, mik vannak itt. Elsőként kezdjük szerintem a legszembetűnőbb kazettával, a Transformers-szel. A Transformers-t ugye 1986-ban, ha jól emlékszem, akkor készítették, és nálunk 89-90 környékre adtak ki a televideó, nagyon szép minőségben. Bele fogunk tekinteni mindjárt csak a videó egy picikét. Ugye volt a rajzfilmsorozat, és utána készítettek egy egész estés filmet belőle, ezt szinkronizálták le és adták ki nálunk kétszer is, 2 különböző szinkronnal. Nagyon szuper minőségű, le a kalappal. Ugye ez 2 szinkron készült, egyik ehhez a televideós kiadáshoz, később a Miraxhoz egy másik szinkron. Mind a 2 fönt van egyébként a VHS-ra, ezt nekem meg lehet tekinteni. Nagyon ritkaságnak számít ez a kazetta, főleg az első rész, úgyhogy, és első kiadás, úgyhogy mindenféleképpen egy nagy kincsre tettem szert. Jó kezdődik ez a pakk is. Na nézzük a következőt, ami a Sinbad, egy magyar filmnek a móképes kiadás, egyik első kiadása. Mondom őszintén, ezt nem tudom pontosan, mivel nem láttam. Huszárik Zoltán rendezte, 71-es filmecske, nagyon ritka egyébként
egyébként, tehát nehéz beszerezni. Egyik ismerősöm nagyon-nagyon régóta vadász, úgyhogy itt van, Lacikám, tessék a tied. Nem vesztek inkább több szót. Van itt Noé bárkája, a Biblia sorozatból egy rész, ugye ezt láthattátok nem régen a dokukorszakon, föl volt téve az a komplet 13 részes, ha jól tudom. Ezt kiadták a GNN, a Good News Network kiadó által. Ez egy szépen, nem is tudom, hanyadik, 7., 8. rész lehet. Mindenesetre megvan ez is, még egyszer. Hungary, jaj, de szép dokumentumfilm, úti film gyakorlatilag. A MOL kiadásában készült ez a kis filmecske. Hát a Ikesso International készítette, és hát angol ráadásul, tehát egy ilyen kis angol nyelvű promófilm Magyarországról, ilyen imásfilm, gyakorlatilag egy ilyen kis aranyosság. Nem nézünk bele, megyünk tovább. A Középkor 1-3 című filmecske következik, dokumentumfilmecske következik, ami ugye Makkai László előadásában látható dokufilm, amit a Televideót kínálunk 90-es évek elején. 77-ben készült, tehát nem egy mostani, és 3 részt tartalmaz, mint láthatjátok. Egy nagyon szép televideós kiadás, még a régi típusúból, a kisbetűs kiadásból, 140 perces kazettán. Nem nézünk bele, mert az MTA egyből letiltja. Televideós kiadás, úgy látom, a Halász Uditól a Szélhozott Szélviszel című műsor, ami elvileg két műsor tartalmaz. Televideós 93-as kiadás, Helikopter szerepel még rajta, egy zseniális kis televideós kiadványhoz van szerencsénk, egy 60 perces kazettán szerepel az egész, nagyon szép, nagyon szuper, örülök neki. Menjünk tovább ugyanezen a vonalon, méghozzá Maksa Zoli következik. Maksa Zoltánnak a Lassan a testtel című kiadványa, humorral a jövő nemzedékért 3, tehát ebből lesz még 2 legalább, és nem televideós, nem moképes kiadás, hanem valószínűleg magánkiadás lehet, Maksa Zoltánnak a saját kiadása. 2 ajándék Maksa klip van rajta, azt meg fogjuk majd tekinteni, bele fogunk nézni majd az unboxing után. Méghozzá a kazetta az, de jó, dedikált gyerekek, nézzétek csak, de szuper, nem tudok rázumolni így hirtelen. Szeretettel Maksa Zoli, de szuper, nagyon örülök neki, ilyen nem sincsen még. Zolit egyébként ismerem személyesen is, a nagyon jó fej fickóka, gyakorlatilag egy zseniális pasi apa minden. Na jó, szóval ez egy ő által kiadott kazetta, méghozzá promókkal tele. Gondolom van benne a Maksa híradó is bőven, majd le fogunk tekinteni, hogy mi ez, esetleg engedélyekkel is fölpakoljuk. Mindenesetre köszönöm szépen, hogy eljutott hozzám Zsolti, nagyon örülök neki. Gyerünk tovább. Dino Dilly következik, egy Flamexes kiadás, a Dino Rider sorozatból Magyarországon egy részt adtak ki sajnos. Ezt az egyetlen kazettát, viszont ez 2 kiadás van, ez az első, a nagy tokos Flamexes kiadás. Később kiadta a Flamex még egy kis tokos verzióban, az nem volt már olyan jó minőségű, mint ez, viszont ez klasszikusnak számít. Amerikában saját gyűjtőtábora van ennek a kazettának, sőt ennek a mesének is. Gyakorlatilag ismerek egy olyan embert, aki csak a Dino Dillyket gyűjti a világ minden tájáról. Én is adtam neki egy példányt egy pár évvel ezelőtt. Na nézzünk bele ebbe a híres mesébe, olyasmi, mint a Transformers, illetve a G.I. Joe sorozat, olyan stílusú. Kiváló munkát végeztél, elégedett vagyok azzal, amit láttam. Ez a forgóágyú túltesz a legmerészebb elképzeléseimen is. 2 ágyút azonnal töltsetek fel a rakétákkal. Hát ebből elég volt ennyi is, megmondom őszintén, hogy meg is túl sokat néztünk belőle, nem volt benne sajnos Dino, viszont az ellenséget láthattuk egy picikét. Nagyon ritka kiadvány egyébként, nagyon nehéz megszerzni, főleg ilyen szép állapotú, köszönöm szépen Zsoltnak, hogy ilyen szuper állapotú kazettát küldött el nekem. Nem megy fel majd a gyűjteménybe. Na menjünk szépen tovább, mik vannak mégis. Hoppá, szemeket kinyitni, mert hogy vannak itt még aranyosságok. Roger Nyúl a Pászban című alkotás, zseniális 4 Oscar díjas filmhez van szerencsénk, Bob Hoskins főszereplésével készült kis, hát animációs vígjáték, tehát ilyen filmvígjáték animációs stílus megcsinálva. Tehát szerintem felesleges bemutatni mindenkinek, aki ismeri ezt a filmet, az egyből levágja, hogy pontosan mi ez. Jessica Rabbit ugye a szexszimbólum, Bob Hoskins és Christopher Lloyd főszereplésével készült filmecske. Vegyes technikájú, tehát a filmre rajzolták rá később az animációkat, és így lett egy ilyen vegyes technikájú filmecske. Nálunk egész késő 89-ben vetítették a mozikban, és 93-ban adták ki először interkomos kiadásban VHS-en, és aztán 94-ben volt először tévében leadva, úgyhogy egész későn nyomták ki. Bele is fogunk tekinteni már csak azért, hogy legyen egy klasszikus is. Itt van Roger. Kösz! Ez nagyon rám fér.
Ennyi volt egy betekintés. A pattogásért elnézést, az íziket nagyon rossz ezen a gépen, úgyhogy nem tudok le mit csinálni, sajnos ki tudtuk megnézni, viszont mindenféleképpen átadtátok a lényeget. Nagyon szuper kis filmecske, gyakorlatilag kultfilm, úgyhogy nagyon nehéz beszerezni egyébként ezt a kiadást, nekem is véletlenül sikerült, úgyhogy köszönöm szépen Zsoltinak, nagyon hálás vagyok érte. Na menjünk tovább, van még itt egy DVD, ezt csak úgy érdekességként kapom. Vadonulátokból egy DVD kiadás az előző szériához kapcsolódva, kiadták DVD-n is, nagyon szépen köszönöm. Mi van még itt? Van még itt 2 tok nélküli kazetta, a János Vitéz, a magyar rajzfilm, a másik pedig a Végveszélyben című akciófilm, 1994-es UIP-s kiadás, ezekhez nincsen tok, illetve nincsen borító, majd szerzünk hozzá. A következő filmünk ismét nagy ágyú, méghozzá Rövid zárlat, a Short Circuitnek az első része. Nálunk az Intelcom adtak ennek 90-es évek elején, 91-92 körül. 1986-os maga a film, a Johnny 5 robotnak a kalandjait követhetjük nyomon. Ennek 2 része létezik, a másodikat szintén azt hiszem, nem, a másodikat már a videó adta ki, ha jól emlékszem, és az volt a sikeresebb nálunk, az első az nem annyira. Egy Johnny 5 robotnak ugye a kalandjait ismeri mindenki, aki nem, az nyugodtan nézze meg. A második rész nekem is sokkal jobban tetszik, mint az egy. Steve Guttenberg a főszereplő egyébként az egynek, a 2-ben teljesen mások vannak, viszont a 2 az sokkal jobb. Ez egy nagyon szép kiadású kazetta, tényleg ikonikus, 1991-92-es lehet, körülbelül mindenféleképpen érdemes beszerezni, akinek nincsen meg. Na, gyerünk tovább. Gangsta Zola és a Kartel című, hát nem tudom mi ez, klipgyűjtemény lehet, valószínűleg így van. A Pesti SZ Plus kiadásában, Sony Music kiadásában készült kiadvány, forgalmazott kiadvány. Mondom, Gangsta Zoli klippek vannak benne, a Kartelnak az életművét mutatja be sorba. Hát szerpatár felé explicit, az nagyon szuper, mert a CD-ken is azt szerepelt, a klipben már kicsit vágottak voltak, viszont valószínűleg erre rákerült a vágatlan verzió is. Nem nézzünk bele csak azért se, hogy letiltsák véletlenül, mindesetre van egy ilyen kis zenei kiadvány. Köszönjük szépen! A Discovery sorozat következik, a legendás harcosokból a vikingek, hunok, kelták, ennek is azt hiszem 3 vagy 4 kazettája létezik, amit be volt régen mutatva a dokukorszakban, úgyhogy ez is egy ilyen kis extra kazetta most nekem. A világ 7 csodája szintén volt már dokukorszakon, ennek is 2 kazettája létezik, második rész, illetve a 34. rész, szintén Discovery-s kiadás, 1996-os, 97-es lehet, ha jól látom. Így van, 96-os, így van. National Geographic kiadás, a Maják letűnt birodalma, amely szintén volt már csatornán, méghozzá ez zoomos kiadás, 1994-es. Van még egy Discovery, a Kleopátra palotája, azon nincsen meg nekem. Premieres kiadás, 1999-es, Kleopátra palotája, a legenda nyomában című dokumentumfilm, föl fogjuk tenni, vagy a dokukorszakra is megnézzük, több szót nem vesztegetünk rá. Van még egy legendás harcosok, ami szintén föl van téve a csatornára, azt hiszem ez volt az első része a sorozatnak, illetve itt a második, a legendás harcosok 2, Római légiók, spártaiak, stb. Ezek mind föl vannak gyakorlatilag a dokukorszakon, meg lehet őket tekinteni, nem foglalkozunk velük többet. Madonna Live The Virgin Tour, Madonnának egy zseniális koncertfilmje, ezt adták ki, gondolom, televideó kiadásában, vagy pedig angol kiadás, nem tudom pontosan, miért megnézzük, ez egy angol kiadás. Nem tekintünk belőle, hogy letiltsák, Madonna, amikor még zseniálisan nyomta a zenéket, és hát még értelmes asszonyka volt, addig csinálta jó pár koncertet, egyik legsikeresebb volt a Virgin, ezt adták ki VHS formátumban. Jó, nézzük, mi van még itt. Van még egy Madonna, nehogy már csak egy legyen. Ciao Italia, olaszországi fellépése, szintén 90-es évek elején készülhetett, és van rajta tracklist, tehát Lucky Star-tól kezdve Open Your Heart, Like a Virgin, tele van jó számokkal, gyakorlatilag az összes jó számait leadta annak idején. Holiday, Who's That Girl, Leisla Bonita. Nekem nem TV nyomták ezeket a klippeket, nekem úgy vannak meg, ez a koncertfelvétel viszont nem volt még meg eddig, nagyon szépen köszönöm, megszereztük Zsoltival. Következik a Koppányag, a Testamentum, a Fekete István regényéből készült filmadaptáció, televideó kiadásában, ami nagy tokos lenne, csak kis tokban van bele gyűrve a papír, lehet látni, hogy meg van hajolva az egész. 1993-as televideós kiadás, nem foglalkozunk vele többet, szintén Discovery kiadás volt, Tengeri erőd, ezt láthattátok már a dokukorszakon föl volt téve, premieres kiadás 1994-es ráadásul. Most jön egy kis aranyosság, Vico filmekből a Super Mario kalandjai, amit nem is ismertem, hogy mi ez, Alpha videótékáknak volt a tulajdon, ez a kazetta, és gyönyörű szép állapotban van. Bele fogunk tekinteni már csak azért is, mert Mario-ban nem is tudtam, hogy volt rajzfilm sorozat, illetve hogy kiadja ezt ráadásul a Zoom is, úgyhogy bele fogunk tekinteni már csak azért is, hogy érdekességképpen megnézzük, és ezzel van írva a Super Mario kalandjai, nagyon szuper. Gondolom a sima csőszerelő és barátja és testvérének a kalandjai vannak rajta, pár rész egybefűzve. Hogy Pompa hercegnő nincs teljesen az eszénél. Igen, kíváncsi vagyok, mi történt a hercegnővel. Olyan ügyes vagy már, hogy akár a jövő heti szörfversenyen is indulhattál. Ó, miért is ne? Menjünk
Nagyon szépen köszönöm Zsoltinak, Super Mario kalandjai, Vikort, aki 91-92 körül, megnézem majd pontosan, és valószínűleg ez a rajzfilm sorozatból egy pár rész összefűzve. Egyébként, ami most készült film idén, az is zseniális lett, tehát le a kalappal. Szerencsére visszatért már Máriónak a renoméja, úgyhogy nagyon-nagyon szuper. Tényleg ritka kiadvány, nem is hallottam még előbb, megmondom őszintén. Nagyon szépen köszönöm Zsoltinak. Na, haladjunk tovább, nézzük, mi van még itt. Jóga, méghozzá Linda Arkin relaxációs sorozatból egy darab, Warner-es kiadás, 2005-ös kazetta. Megmondom őszintén, nem tudom mi ez, valószínűleg egy ilyen kis doku bemutató promófilmecske. Egy nagyon szuper kis 60 perces kazettám van rajta. Jó, itt érdekel, hogy fölteszem a dokura. Amiről a kövek mesélnek, történelmi városok sorozat Duna által készített, és hát ő által, vagy Mokép által kiadott kazettához van szerencsénk, mondom őszintén, ezt nem ismerem. Ez van még itt egy Super City sorozat, ebből van nekem egy pár, méghozzá a Rómát kaptam most meg, ebből nekem a Párizs volt meg, illetve a Budapest, most megvan a Róma is, ugye 1999-ben készült kis filmecska, jól emlékszek rá, így van, és akkor adták ki egy ilyen kis magánkiadásban. Nagyon szép állapotban van le a kalappal, itt vannak az ajánlatok, hogy mit jelentek még meg, így Rio de Janeiro és New York, illetve London van még hátra. Na hát nagyon szépen köszönöm Zsoltinak a pakkocskát. Ez a doboz is kiürült, köszönöm szépen Zsoltinak a kazettákat, egy-két titkosságot tőle is kaptam, láthatjátok, Super Mario-nak külön örülök, a rövid zárlatnak és a Rajenúnak szintén, úgyhogy nagyon hálás vagyok érte. Menjünk is tovább a következőre. Negyedik dobozunkat Dresser Zsoltinak köszönhetem, ő küldte ezt nekem, körülbelül egy olyan, hát nem is tudom, másfél-két hónapja, és hát tőle is kincseket szoktam kapni, úgyhogy reméljük, hogy ebben is lesznek szép kis kiadványok. Na nézzük, egy kézzel kibírtam bontani, nagyon szuper. Lehet, pont az alján, nem, pont a tetején, és hát úgy látom, van egy előzetes kazi itt a legtetején. Na nézzük pontosan, miket rejteget ez a pakkocska. Kipakolok, és akkor könnyebb lesz így rendezgetnünk. Na! Elsőnek nézzük a Kroko és barátja című rajzfilmet, ami nem tudom pontosan mi ez, megmondom őszintén nem ismerem. Egy Milaxos kiadású meséről van szó, Julian Tarragó rendezte kis mesécske, nekem ez nincs meg, megmondom őszintén nem is ismerem, úgyhogy majd fogjátok látni a VHS rajzfilmeken, nem vesztegetünk rá több szót, lényeg, hogy létezik egy ilyen is. Következő kazettánk a Szerelem Vak Vagy című Denekroidos vígjáték, amit a Fénysztár adott ki nálunk 90-es évek elején, 93-94 környékén. Nem tudom mi ez, egy filmvígjáték, azon szerencsénk, tök jó állapotban van, nagyon szuper a dizájnja egyébként, szeretem az ilyen kazetta visszatekerős reklámokat, van őszintén nekem ez nincs meg ez a filmecske, tehát nem is láttam ezt a Denekroidos filmecskét. Rex Bromfield rendezte, így sem mond semmit. Jó, gyerünk, van még egy ilyen filmecskénk, a Vád emberölés, szintén egy fénysztáros kiadás, Nick Nolte főszereplésével készült, nem tudom mi lehet ez, kriminek írják, és hát szintén a Fénysztár adta ki, ugyanolyan minőség gondolom, mint az előző, így van, megmondom őszintén nem ismertem. Na, előzetes Kaziflamex-es előzetesek vannak rajta, így megismertem már betűtípusról, ez 99-2000 környékű lehet ez a kazetta, valószínű, hogy tele van vagy 30-40 perces előzetesekkel, és 30-40 percnyi előzetesekkel, meg fogjuk majd nézni külön kiadásba. Következő mesék meg volt már nekem a Nyuszi mese, mikor egy Miraxos kiadású, 1997-es, 98-as kiadású mesécske, ezt már láthattátok a VHS rajzfilmeken, de nem az van benne, hanem egy másfajta film, egy Kacsamese nevű filmecske, úgyhogy valószínűleg tévéfelvételhez van szerencsénk, majd megnézzük külön, nem foglalkozunk most vele. Camelot és a varázskardnak egy kiadása, egy ritka kiadása, ami úgy látom Noxtrade-es, így van, a Burbank Animations készítette, tehát ausztrál rajzfilmhez van szerencsénk. Jó hír az, hogy elkezdték engedélyezni a VHS rajzfilmeken a Burbank Animations mesét, úgyhogy látni fogjátok majd a Tellville most és a Pocahontas-t is. Lehet, hogy a Camelotot is fel fogom pakolni. Sima 1996-97-ben készült kis mesécske, a Noxtrade kiadásában ezt kaptam meg. Lolka és Bolka sorozatból, amit a Tover adott ki, is kaptam egy példányt. Ez is olyan 96-97-es kiadás lehet, nagyon szép állapotban, 96 előtti, akkor Tover matrica alapján akkor adhatták ki. Klasszikus, azt hiszem csehszlovák sorozat volt ez a Lolka és Bolka, és ebből is volt moképes, lett a Toveres kiadás, aztán volt fűmotós is, most a Toveres, ebből is kaptam egy darabot. A Bölcs Bagoly című kazetta érkezik, ami Minimaxos kiadás, ezt nem is megmondom őszintén, nekem ez vak volt, nem tudom pontosan mi lenne ez, több történet van rajta, amit láthatjátok, és hát úgy látom, hogy a, nem is tudom, Minimax adta ki saját gondozásában, és sima egyszerű kis 45 perces rajzfilmhez van szerencsénk több rész egyben, meg fogom ezt is fölpakolni. Van még itt mese, Charlie minden kutya mennybe jut címmel ismerős ez a mese. Don Bluesnak a nagy sikerű 93-as meséje, ha jól tudom. Ez már a második kiadású, digitálisan felújított változat, amit nem is tudom kiadott ki
méghozzá a Fotexnet adott ki. Ezt nem ismertem, mondom őszintén, nekem a Flamexes van meg kis tokosban, nagy tokosban. Ez egy teljesen másfajta kiadás, zseniális állapotban van, de a kalappal akarom azt kibontani egy kézzel, elég ide van szegényke szorulva, nagyon szép állapotú, nagyon szuper. Mesét tudom ajánlani mindenkinek, tényleg az egyik legjobb kis nem Walt Disney-s mese. Aki az Őslények országát ismeri, az nagyon jól fog szórakozni, ugyanaz rendezője, mint annak. Jó, menjünk tovább. Mi ez? My Scene Hollywoodi álom. Reflektorkamerák, de az első teljes film, hát ez valami csajoknak szóló kis rajzfilm gyűjtemény lehet, mondom őszintén nem tudom mi ez, Miramax készítésű interkomos kiadás, tehát valószínűleg 2005-2006 környékén lehet, mert nincs rajta dátum, valószínűleg utolsó kiadásos kazetta, így van, Hópipőke sorozat 2005 október, tehát 2005 szeptemberi lehet, elnézést kérek, akkor egy Disney kiadásos, mert soroztam pedig, hogy nem Disney. Na jó, ezt nem ismertem, megmondom őszintén, nem tesszük föl. Gyerünk tovább. Na már Lockstrade, akkor nem Lockstrade, bocsánat, Mirax, akkor a Vagyonszava következik. Zseniális kis Baltó alapján készült filmecske, rajzfilmecske. Mirax adta ki 1996-97 környékén, Good Times-os meséhez van szerencsénk. Szerintem ez a film van a csatornán, nincs csak azért, mert nem engedélyezték. Nekem megvan egy pár példányban ez a kazetta. Ez is egy újabb darab belőle, egy zseniális szárnyhúzó kutyának a kalandjairól szól, tehát csak úgy, mint a Baltó. A következő kazettánk, ami úgy látom, hogy helikonos kiadás, tehát 80-as évek végén adhatták ki nálunk, és zseniális amerikai mese van rajta. Warwick Gilbert rendezésében készült, hát valószínű, hogy ilyen amerikai stílusú rajzfilm. Nem tudom, beletekintsünk, már csak a minőségem miatt belenézzünk, meg hogy azért, hogy milyen állapotban van a szalag. Hívja le a kapitányt és Mr. Tremonit a kabinba. Bizalmasan kell beszélnem magukkal. Kétségtelenül az mentett meg, hogy földet kiáltottak. Figyelemre. Láthatjátok a lejátszás közben, hogy nagyon rossz volt a képminősége, meg volt szorulva a szalagban, viszont nem volt még lejátszva egy ideje. Ez a kazetta, úgyhogy majd mókolni kell vele kicsikét. És köszönöm szépen, hogy eljutotta hozzám Zsolti. Akkor belepakolni egy kézzel is mehetünk is tovább a következőre. Ami szintén mese lesz, méghozzá a Könyvek könyve, ami egy nagyon szuper kis animációs film volt. Magyarországon is nyomták a régi magyar televízión. 49.-50. részhez van szerencsénk, tehát kiadták nagyon sok példányban nálunk. Azt nézném, hogy kiadtak ki, de Superbook Club alapítvány, tehát magánkiadás volt, és az egész komplett könyves szériát kiadta nálunk. Aki esetleg nem ismerni ezt a mesét, megmutatom pontosan, hogy miről van szó. Az én korosztályom az ilyen 35-40-es fölötti korosztály már nagyon vágatja, hogy kb. Mi lehet ez. Ha nem megyünk érte meg, tudjuk hol van, elkaphatjuk. Hát akkor menjünk! Jó, felkészültél? Aha. A Biblia világában. Irányeztős Izrael földje. Gyerekek, nem azt mondtam, hogy csináljátok meg a leckét. Elég volt ennyi. Ez a sorozat szerintem sokunknak ismerős lehet, aki az én korosztályom. Nagyon sokat vetítették annak a tévében. Annak is látták az egész szériát. Nem is tudom hány részből, 60-70 részből állt körülbelül, és megjelentette az egészet. Úgy látom, ez az alapítvány, ez a Superbook alapítvány. Na, menjünk tovább. Van még itt, tele vagyunk mesékkel, gyerekek. Következő még ismerősebb lehet nekünk. A Gyümölcskék utazása, szintén egy nagyon szuper kis rajzfilm volt a 90-es évek elején, amit az MTV nyomott. Bele fogunk ebbe is nézni, már csak azért nosztalgiázunk egy picikét. Találtunk magunknak egy új helyet, és nekiláthattunk felépíteni leendő otthonunkat. Mindenkinek megvolt a maga külön szaktudása. A dinnye szögelt, a tök falat húzott, a kaktusz pedig a magasban dolgozott. Jó magam a belső tér szépítésével foglalatoskodtam. Elég is volt belőle, szerintem egy pár embernek beugrott, hogy pontosan melyik mese ez. 90-es évek elején nagyon sokat nyomatták a tévében, megvan ez is szerencsére. Filmotós kiadás, 90-es évek közepén adhatták ki. Na gyerünk tovább, mik vannak még itt, hátrahajtom a dobozt, így könnyebb lesz. 20 000 mérföld a tenger alatt Willy Foggal, ez a 80 nap alatt Willy Foggalnak a folytatása, a második része, szintén filmotós kiadású, nagy tokos változat, ez így néz ki, nagyon szép állapotban van, mert fogjátok látni a csatornán, nem tekintünk bele. Következik a Kis Torkosok című, hát Walt Disney és Warner Brothers mesegyűjtemény, úgy látom Vertexes kiadású, így van, 1994-95 környékén adhatták ki. Szokásos Vertex minőség, itt is van egy kis ajánló, csak most kivételesen a kazettának a tartalmáról. Nagyon szép állapotban van, nem tekintünk bele, hogy letiltsák.
Sajnos ezeket nem tudom föltenni YouTube-ra, mert egyből tiltja a Disney, szóval marad itt, illetve a Warner. Következik a Pornostar volt ő nagysága, amit muszáj sajnos megemlítenem nektek, mert ez volt az első magyar forró szexfilm, tehát pornófilm gyakorlatilag. 1990-ben készült. Egy Eldi Sartore regényéből készült filmadaptáció, aki D. Szabó László néven publikálta ennek a könyvváltozatát, és ebből készült egy egész estés szexfilm, Laura Lynn főszereplésével, aki Leiter Laura névre hallgatott, még jóval Kové előtt, tehát az első magyar szexfilmhez van szerencsénk, Leiner Laura főszereplésével, amit a Flotta adott ki nálunk, egy ismeretlen kis kiadó. Egyébként ez a kazetta megjelent még egy másfajta kiadásban is, nem ugyanilyen címkével, de változatlan tartalommal, és akkor ezt tekintjük Magyarországon az első, hát gyakorlatilag az első magyar készítésű szexfilmnek. Nem fogunk beletekinteni, hogy a YouTube letiltsa, nagyon nehéz beszerezni egyébként. Egy másik kiadással létezik, mondom, nem ugyanilyen matricával, de ugyanezzel a kiadással. Nagyon szépen köszönöm Zsoltnak, hogy eljutotta hozzám. Na, menjünk tovább, nézzük, mik vannak még itt. Egy angol kiadású Ice High Speed on Rails című kiadás, egy gondolom vasútakról szóló történet, egy ilyen kis dokumentumfilmecske, gyakorlatilag egy 10 perces kis montázs van benne, nem nézzünk bele, megyünk tovább. Önvédelem Shaolin módra szintén magánkiadású kazetta, nem tudom ki a kiadója, nincsen rajta, Rob Lyons Krt. Forgalmazza, tehát önvédelemmel foglalkozó kis dokufilmecske, bemutató promófilm, nem nézzünk bele, csak mutatom nektek, hogy így néz ki a kazetta. Jó, ezt majd látni fogjátok a Strangerbe, vagy pedig a doku korszakon. Van még egy Pony Flips, egy hajfonat készítő kazetta, ami gyakorlatilag ilyen TV-shopos kiadású kazetta. Jaj, ez nem tudom, nem nézünk bele, de belenézünk már csak azért, és van egy ilyen kis... Jaj, mi ez? Oktató kazetta, és hát csajoknak készült fejpánt, meg gumi, meg mit tudom mi az Isten. Egy sima kis promókazetta, egy 5 percnyi anyaggal. Ez ilyen kis aranyosság, hogy a tévében láthattátok, sőt van benne még valami. Na, nem bírom kiszedni. Egy kis füzetecske szerepel még benne, amit nagy nehezen ki tudok bányászni, bele fogunk ebben nézni. Ez egy amerikai kiadású kis demókazetta lehet, gyakorlatilag hogy kell lófalkat készíteni, meg ilyen csatolásokat készíteni, hajcsatolásokat készíteni. Van benne még valami, még benne egy ilyen kis lapocgatós valami, úgyhogy gyakorlatilag ilyen kis útmutató nektek, hogy kell csinálni kontyokat, illetve különböző hajkészítési mechanikákat láthatok benne. Jó, ez kompletten benne volt a kazettában, úgyhogy összeszedem, aztán mehetünk is tovább. Kitérő után térünk vissza a mesékhez. Delphi és barátai következik, amit szintén a filmóta adott ki annak 97-98 környékén. Ennek is létezik már 6 vagy 7 fajta kazettája nekem. Ez most úgy látom, hogy a Kisbálna kirándul címre hallgat, tehát ez valami 4.-5. lehet körülbelül. Nem fogunk beletengíteni, mert föl lesz írva a VHS rajzfilmekre. VIP artos kiadás, a Boldogan éltek míg. Ugye, amit mondtam nektek a legutóbb, ez a hófehér kis gyűjteménynek egy ilyen különleges kiadása ez. A VIP art gondozása jelent meg 1993-ban, és nagyon szép állapotban van. Ugye nagyon sokan mondták egyébként, hogy a VIP artnak olyan eredeti az ilyen címkéje, ami ilyen lilás átmenet van. Igen, eredeti, sőt van még másfajta dizájnja is neki. Voltak ilyen kiadások, itt van a bizonyíték, és sima egyszerű kis mese gyűjtemény van rajta. Richard Pryor főszereplésével a 3 muskatályos című vígjáték, amit a Four Stars adott ki nálunk 1995-ben. Gyakorlatilag is sima kis vígjáték, azon szerencsén a zseniális Richard Pryor amerikai filmvígjáték színész, humorista, stand-upos tolmácsolásában, főszereplésével. Nem nézzünk bele, de egy nagyon jó szuper kis vígjáték, mindenféleképpen nézzétek majd meg. Halálos ima a következő, szintén Four Stars-os kiadás, ami nem is tudom, Shannon Worley és Ciara Hunter főszereplésével készült filmecsként van szerencsénk. Hát meg nem mondom, mi ez, nem tudom, ez egy sima kis akciófilmnek tűnik. Nagyon szép állapotban van le a kalappal. Oké, nem foglalkozunk vele. Menjünk tovább, van még itt Családi Fotók nevű televideós, nem, Hudexes kiadású, hoppá! Megtévesztett kicsit a dizájnja, a Hudexnek olyan a dizájnja, mint a televideónak. Hudex is egyébként egy pici magyar kiadó volt, olyasmi volt, mint a Magnum Video. Nagyon kevés kazettát forgalmaztak, viszont hát elég híresek voltak a piacon, mert ilyen commerce filmekkel rukkoltak elő. Nem is tudom hirtelen melyik az a film, ami nagyon nagy sikerítette őket, meg fogom mutatni nektek itt insertbe. A Családi Fotók az nem tudom pontosan mi, de ez egy második része a sorozatnak, a kazettának. Szerintem sima egyszerű kis családregényről van szó, így van, Philip Saville rendezésében. Megmondom őszintén, nem tudom mi ez. Az első része, itt van az első része, nézzétek, Family Pictures, Angelica Houston és Sam Neill főszereplésével készült sorozat. Így van, ez az első része, ez a második része, és 1994-es kiadású lehet, hogy így látom, ez az első része. Nagyon szuper, ezt is megtaláltuk, megkaptuk.
Oké, mehetünk is tovább. Sztárok a konyhában a Whirlpool kiadásában. Egy simán ilyen kis sima főzőműsor a sztárokkal. Kik vannak benne, nem írja esetleg? Nem írja esetleg. Vel fogunk nézni már csak azért is, hogy hátra van benne egy-két érdekesség. Egy-két olyan színész, aki megtisztel minket, már csak azért, hogy megnézzük a minőségét, illetve a tartalmát ennek a kazettának. Be fogunk tekinteni. Hát elsősorban az ízek a fontosak, de az mellesleg nem árt, hogyha az egészséges. És hova foglalj helyet, légy szíves. Köszönöm szépen. Nagyon jól néz ki. Remélem Fémse is leszéteni fog, és ha nem baj, akkor használom így a rutához a te is magad. Szóval akkor az egészséges étkezés híre vagy, és Általában. A Borbás Marcsi lett volna az egyik sztár vendég, már lehet, hogy tévedek, és van benne egy kis füzetecske, ezt nem is láttam a tokban. Sárgarépa krémleves Barta Szilviától, Zaller Lászlótól, Soltész Rezsőtől brokkoli, Erkálpáti Péter, Pataki Attila, Kaszás Géza, Fenyő Miklós, Irigy Hónai Mirigy, Pataki Ági, Gálvölgyi János, Delhusza Johnny, Szőke Zoltán és Barta Szilvivel zárul. Tehát gyakorlatilag tényleg sztárparádét ígér ez a kis kazetta. Ezt fel fogom tenni mindenféleképpen Stranger-be, mert tök jónak néz ki. Köszönöm szépen Zsoltnak, eljutotta hozzám. Gyorsan visszapakoljuk és megyünk is tovább. 1500 éves Shaolin Kung Fu showról van szó. Egy hasonlót már láthattatok legutóbb valamelyik unboxingban. Ez egy sima egyszerű show műsornak a tartalma. Azt adták ki 50. évfordulóra. És hát a budapesti sportcsarnokban történt bemutatóról van szó. Magánkiadás egy ilyen 1 órás körül lehet. Föl fogunk tenni, majd akit érdekel, megnézi. Van még itt Sex Definitions. Durvaságok, eltévedések, nem életben, tehát egy sima útmutató kalauz, amit nem is tudom, kiadott ki. Média kiadó, bocsánat, elég furcsán írták. Média kiadó, ilyen szexkalauz. Hát esetleg felrakom a Stranger-be. Érdekes. Gyakorlatilag egy ilyen hány perces? 90 perces oktatófilm. Kama Sutra Light. Oké, kaptunk ilyet is. Van még egy fénysztáros kiadású, a Tim, a Mel Gibson főszereplésével készült filmeske, meg nem mondom mi ez. Romantikus filmnek írják, tehát hiszünk mindenki valószínű, hogy az. 1996-os kiadású, mint láthatjátok, és Mel Gibson főszereplésével készült filmes, kirendezte, azt nem is írja, Michael Patey rendezte. És a szokásos fénysztáros minőség tök jó állapotban van le a kalappal. Köszönöm szépen ezt is. Még itt ez mi is oda? Szép, szebb, még szebb 2. Dévényi Kati sminkmester leckéi, hoppá, tanulj meg sminkelni, kismamáknak szóló sminktippek, egy ilyen kis magánkiadású kazettában, meg nem mondom, kiadtak ki, nem nincs ráírva. Hát, ez második rész, tehát van egy első része valahol, egy sima egyszerű kis útmutató kazetta ez is. Nagy kis picit okos kisbának kirándul egy, tehát ez a Delphi kalandoknak az egyik első része, filmotós kiadás, hát van egy tok nélküli, a Mortal Kombat a rajzfilm, júj gyerekek, és ennek nincsen tokja, se borítója, hát ezt szörnyű, meg kell szerezni. Mortal Kombat rajzfilmben belenézünk, volt egy ilyen a 90-es évek közepén, igen. Találjátok szembe magatokat, akiknek különös energiájuk és hihetetlen erejük van. Mindnyájan 100 csata során szerezték meg a tapasztalatot. Néhányan akár Shang Tsung hathatós mágiákat használnak, de legyőzhetők ők is. A magatokban néztek, rejtett erőkre pusztatott majd. A harc tudománya, amivel megnyeritek a Mortal Kombatet, bennetek van. Mindnak meg kell nyerni a saját csatáját, és le kell győzni a saját ellenfeleit. A filmből egy pár részlet. Az ugrások, a rúgások, az ütések, a harcmodor. Ez az egész nem is olyan könnyű. Gyerünk! 60 másodperc a célig. A határ biztosítva van. Természetesen. Ízelítő volt a rajzfilmből, egyébként tök jó vegyes technikájú, van benne 3D-s animáció is, mivel a filmből is vannak benne részletek. Tök jó, szuper. Kár, hogy nincsen meg a borítója. Nagyon ritka kiadványhoz van szerencsénk. Nagyon szépen köszönöm Zsoltinak, nagyon hálás vagyok érte.
Az is kiürült. Köszönöm szépen Dresser Zsoltnak a kazettákat, különösen a Mortal Kombat mesefilmet, külön a Pornostar volt ő nagyságát, a könyvek könyvét, a Gyümölcskékorsz utazását, úgyhogy nagyon hálás vagyok tényleg. Utolsó dobozunk következik, Simor Olivérnek a pakja. Simor Olivér barátunk küldte ezt a csomagot Deák Boboisz névre, Kabbe Olivér, nagyon szeretlek. 4. 27-e óta, április óta egy csücsül ez a doboz nálam, és mondta, hogy nagyon óvatosan bontsampja, vannak benne aranyosságok, tehát ilyen kis extrákat pakolt bele, mint például ezeket a borítókat, hogy szépen bontjuk majd ki a csomagot, nem fogjuk szépen szétvagdosni, hogy csak így óvatosan belevágunk, hogy ki tudjuk nyitni, és megnézzük majd miket tartalmaz. Vannak benne persze mesék, illetve filmek is, ha minden igaz, méghozzá ritkaságok. Ha nézzük, hogy sikerült-e fölbontani, így van, hoppá, elsőre. Na nézzük, miket tartalmaz, mondtam, mesék is vannak benne, és lesznek úgy látom, itt érdekességek. Na kezdjük az elsővel, ami az Aladdin és a Tolvajok fejedelme című tucat kiadás, Walt Disney kiadású, interkomos forgalmazású mese 1995-96 környékéről, nem foglalkozunk vele. A következő viszont érdekesebb, a Snooper, na kinek mond ez a név valamit? Nem, és azt mondom, Super Zsaru. Így van, Terence Hillnek a filméről van szó, hogy ez magyar kiadás, német vagy amerikai, mindjárt kiderül, nem tudom pontosan, de ez igen, ez a Terence Hill féle Super Zsaru, eredeti címe Super Piucu, vagy valami ilyesmi a címe. Így van, ez tényleg az. Beletekerünk pontosan melyik változat ez, az angol, az angol kiadás, vagy pedig a német, vagy pedig a magyar. Hát csodálkoznék, ha a magyar lenne, nem ilyen volt a kiadása. Angol kiadású. Oh, Roseanne. It's all arranged. Don't worry. Nothing can go wrong. Szerintem kell senkinek bemutatni ezt a filmet, mindenki látta, nem akkor nézzétek meg. Terence Hillnek a saját filmje, gyakorlatilag egy ilyen zsarút alakít, aki elmegy egy ilyen rezervátumba kézbesíteni egy büntetést, és közben egy kísérleti rakéta felrobbanása eléri őt, és a sugárzás hatására szuperereje lesz. Egy kím van, hogy a vöröset lát, akkor szépen megszűnik a varázsereje. Mindenesetre nagyon szuper film. Sergio Corbucci rendezte, és a Ernest Borgnine a zsarutársa benne. Mindenféleképpen nézzétek meg, ha tudjátok. Magyarul sokkal jobb, mint külföldiül. Majdnem visszaraktam, pedig nem kellett volna. Mi van még itt? Ghost Keeper, ez nem tudom, megmondom őszintén, nem tudom mi ez a film, csak mindjárt berakom inzertbe, hogy pontosan mi ez, nem nézünk bele, de megkaptam ezt is, angol kiadású kazetta. Itt van a Psycho, szerintem ez a 98-as változat, tehát a feldolgozása Hitchcock klasszikusának, a UIP-s kiadás, 1998-as, tehát valószínűleg ez az új remake lehet, nem foglalkozunk vele. Következő rajzfilmünk a premier kiadásából készült Herkules, Good Times-os mese, ezt már láthattátok annak idején a VHS rajzfilmeken. Itt van még a Csipke Rózsik, ami szintén Disney-s kiadású. Itt van a Pocahontas, ami szintén Disney-s kiadású. Van még egy Good Times-os, a Hamupipőke, ezt is láthattátok már a rajzfilmeken. Meséből lesz még egy Hamupipőke. Ez a Walt Disney-s kiadás, és azt hiszem ennyi volt. Gyerünk a filmekre. Nem maradunk a meséknél. A Dzsungelkönyvvel Vikós kiadású, azt hiszem 92-es kiadású a mese, klasszikus Walt Disney rajzfilm, ez van szerencsénk. Ezt kiadta igen a Vikó, sőt a Mici Mackót is kiadta a Vikó, még egy-kettőt, amiről nem is tudtok. Viszont a kazetta az nem eredeti, az valami más volt vacak, úgyhogy nem is tekintünk bele. Mindenesetre a borító az eredeti, már miért megérte megszerezni a pakkot. Nem vesztegetünk rá több szót, menjünk tovább. Van még itt egy Ember a Volton, Belci kalandjai Sopronban, ez valami magánkiadás lehet. Bolvin filmvállalat, Caucus Club film. A Caucus Club ugye az Animal Cannibals-nek a saját kiadója, szerintem ez nekik van ilyen, az ő készítésükből készült filmecske, valamilyen promós kiadás lehet, illetve egy ilyen magánkiadásról van szó, nem tekintünk be, nem foglalkozunk vele. Utolsó kazettánk pedig a Vízóra 2002, nyári műsor, koktél, Kuka MC, Ricsi P, Kiskamerás, Tondi, ez is valami best of, hát a két hülyéről föl lehet ismerni, ugye Ricsi P és Kuka MC, ez valami műsornak a kazettája lehetett, és úgy látom, hogy egy ilyen összefoglaló kiadás ebből a műsorból. Hát nem tudom, beletekintsünk, de beletekintünk már csak azért is a minősége miatt. A kazettán nincsen semmi jelező, úgyhogy gyanús, hogy lehet nem is az van rajta, de mindjárt kiderül. És akkor old meg, hogy ez a nyúl, jumping van, és közben azért kísérlető, mondd el szavakat, mi az, de most mit csinál nyúl? Hát, milyen neve? Legyen pán. Pányusz, igen, pányusz. Felmutat a fejtetőre, kiköti magát, utána... Wow! Fú, Isten, ezt hagyjuk inkább, mert ez tényleg nagyon trash. Tényleg az van benne egyébként, ami rá van írva, nem fogunk vele foglalkozni.
Viszont megnézzük a doboznak a hátoldalát, mert Olivier küldött nekem borítókat, ezt mindjárt gyorsan kioktojálom, és megnézzük pontosan, hogy miket küldött. Ezek a borítók rejtőztek a csomagban. Kis hableány. Itt a Super Snooper, igen, angol kiadású szuperzsaru. Ghost Keeper, nem tudom mi ez a film, megmondom őszintén, hoppá, ezt kettőt fogtam egybe. Ghost Keeper után itt van az Aladdin és a Tolvajok fejedelme, és van egy Szépség és a szörnyetek borító. Ezeket kaptam még ajándékba, úgyhogy nagyon szépen köszönöm Olivier neked is. Nagyon szépen köszönöm Oliviernek a pakkocskát, és ennyi volt az unboxing. 40 fokban forgatni unboxingot, kész kihívás volt, de sikerült. Köszönöm szépen, megnéztétek a videót. Köszönöm szépen Zsoltinak, Oliviernek, Zolinak és Normnak a kazettákat, nagyon hálás vagyok érte, tényleg szuper kincseket kaptam, láthattátok ti is. Nektek köszönöm a megtekintést, ha bármilyen kérdésük van, nyugodtan tegyétek fel itt kommentben, vagy írjatok e-mailt a vhskorszak@gmail.com címre. Gyertek Facebookon a VHS Korszak DFB csoportomból, találtok egy csomó érdekeseket a VHS Korszakból. Nézelődjetek, üzengessetek, kommenteljetek. Én Feri voltam, legyen szép hétvégétek, találkozunk kb. 3-4 hónap múlva. Sziasztok!